Beszéltünk a Homoktövis Általános Iskola igazgatójával, dr. Földesiné Gyöngyösi Klárával, hogy mit gondol a Teszed mozgalommal kapcsolatban. Sokan igent mondtak, úgyhogy majdnem minden osztályból elég szép számmal jelentkeztek, és aminek külön örülök, hogy nem csak a diákok és a tanárok vannak itt ma velünk, hanem a szülők is velük jöttek. Úgyhogy azt gondolom, hogy nagyon hatékonyan, nagyon hamar össze fogjuk szedni azt a hulladékot, ami mindig sajnos újra termelődik itt az iskolánk környékén, a közvetlen környezetünkben, a lakótelepen, és azt gondolom, hogy rendkívül fontos az, hogy az emberek megértsék, hogy a saját környezetük tisztántartásában egyrészt úgy vehetnek részt, hogyha lehajolnak a szemétért, de legjobb, hogyha se dobják a földre. Talán egy ilyen akció ehhez járul hozzá valamilyen szemléletformáló, és hát közösségformáló ereje is van. A Homoktövis Általános Iskola egyik tanárát, Vargáné Bezzeg Magdolnát kérdeztük a Teszed mozgalomról. Ez a szemétszedési program egy újabb lehetőség arra, hogy tovább formáljuk az iskolánk közösségét. Közismertem, nagyon lelkes csapatból áll a mi iskolánk, lelkes csapatokból, mindenki szívesen részt vesz mindenféle megmozdulásban. Évelején tartottunk már kerítésfelújító programot, most ez a szemétszedés segít abban, hogy ne csak az iskolánk területét, hanem a környezetünket is rendben tartsuk. Nagyon sok diák jött el, sok gyerek, és reméljük, hogy még sok ilyen lehetőség lesz a közösségépítéshez. Megkérdeztük Pardi Annát, szülőt és a Homoktövis Általános Iskola egyik tanárát, hogy mi a véleménye a Teszed akcióról. Nagyon hasznosnak tartom, főleg azért, hogy gyerekekkel tudunk jönni, és a gyerekeknek megmutatjuk azt, hogy a jövő is az, hogy ők is szedjék a szemetet, környezetükbe pedig, hogyha van ilyen szóljanak a kicsiknek, nagyoknak, esetleg felnőttek, hogy ne dobják. Tehát úgy gondolom, hogy mindenképpen ez lesz a jövő, mert különben teljesen elszemetesedünk. Beszéltünk Molnár Sándornével, a Homoktövis Általános Iskola tanárával, aki az iskolában megszervezte az akciót. Szervusztok! Örülök, hogy jöttetek, és az apropóból találkoztunk, hogy egy országos személygyűjtő akcióban vesz részt az iskolánk, hiszen tavaly Ökoiskola címet nyertük el, és úgy gondoltam, hogy akkor itt a helyük, és nekünk is meg kell szabadítani a szemétől az iskolánknak és az iskolák környezetét. Tulajdonképpen a Molnár Rita nénivel, az Öko-kommandó és munkacsoport vezetőjével, én, mint az osztályfőnöki munkaközösség vezetője, iskolai vezetője, úgy döntöttünk pár héttel ezelőtt, hogy iskolánk igazgatójával, Klári nénivel egyeztetve felhívjuk kollégáink figyelmét, és természetesen rajta keresztül a tiéteket is arra, hogy az idén ezen a napon kerül sor a Teszed szemétszedési akcióra. Természetesen ez egy olyan kezdeményezés, amiről szerintem minden egészségesen és a környezetért aggódó és felelősséget vállaló magyar ember úgy gondolja, hogy nagyon fontos kezdeményezés.